Görcse-Csiklójás nem oldódott már. Kígyóborkával segbe basztam őt, aztán már jobban lett a gyönyörű nő. Spermafolt a homlokán, azt nyom már. Kezdted előről. Oldalán. Spermafolt, száraz homlokán, megbasztam őt egy uborkával, jól tudom, elvérzett, mert a melbimbóját haraptam nagyon. És a végbélkúpos rész az hogy van? Megmentettem, mert összevartam a büdös nagy csöcsét. Seggé jött ki a szal, amíg élt. Aztán is élt, mert jól megbasztam őt. Végbélkúp. A baszás visszahozta az életbe őt. És a végbélkúp. Vérbékú. Lecsúszott nyakán.